Hegyeken átívelő szeretettel köszöntök mindenkit, én vagyok az Nessai, ez pedig a Szövetség. A honfoglaló arénában ma kettő elképesztő animátor jött el, hogy szövetségben együtt megküzdjenek a sötét nagyúrral, aki én önön magam leszek, a kék csapat színeiben Karnor, szevasz! Sziasztok! Hello! A zöld csapatnál pedig, hát Ung Dani, ki más? Mindenki animátora. Tehetséges, kreatív animátorok, ám kevésbé sikeres ketrecharcosok. Lássuk hát, hogy mindezzel a tarsolyukban hogyan küzdenek meg a sötét nagyúrral. Hajrá, srácok! Jó játékot! Amúgy tetszett, hogy amikor mondtad, hogy két minőségi animátorok, hogy lopva rám néztél. Hát igen, nem tudtam, hogy a személyiségzavar hanyadik fokán állsz, de semmi gond, lesz még egy segítséged önmagadon kívül, a veled szemben álló játékos. Együtt kell közösen, hangosan gondolkodva legyőznetek engem, a sötét nagyurat. Mindig is szerettem harmadik szemében kommunikálni magamról. Úgyhogy ehhez sok sikert, srácok, hajrá! Nézzük, hogy én honnan kezdem meg ezúttal az inváziót. A Manók földje lesz az én otthonom. Érdekes, nézzük, hogy mely területeket kell megvédenetek. Ó, a zöld, Dani, végtelen Király. Egység. Karnor pedig a lélekvesztő. Hát nem túl pozitív, viszont egymás mellett vagytok közel, úgyhogy jól lehet majd taktikázni, hogy hogyan építitek fel a frontvonalakat, ugyanis következik a terjeszkedés. Nyilván, el sem kell mondanom, hogy a sötét nagyúr kezdhet először, a béke földjét én szeretném kérni. Tökély. Kék választás, Karnor. Jó, akkor szerintem itt közöttünk ezt a titokzatos átjárót. Én bebiztosítanám a jó reménység öblöt. Parancsolj. Vagy öblöt. Hát igen. Öblöt. Állítólag hátulról lehet a legveszélyesebb támadásokat bekapni, de ez nem fontos. Mi megyünk tovább, vagyis, hogy én a kalózöböl, akkor én is a taktikádat követve egy kicsit hátra pillantok. Megint te választasz, Dani. Aha, jó, akkor legyen a feneketlen tó. Feneketlen tó a zöld csapatnak. Karnor? Én szerintem a lángoló hegyeket. Lángoló hegyek. Defenzíven indítotok inkább. Okos. Csak nyugodtan. Vagy talán nagy hiba. Majd meglátjuk. Én a magányos hivataggal akkor indulok is tovább, hogy egy kicsit ezt a viráglelkű defenzivitást megtörjük. Én a felső siksággal folytatom. Dania? Hát, legyen a nyugati kikötő. Nyugati kikötő. Biztos, Dani? Oda is adtuk. Bíz. Azt mondom én erre, hogy sötét erdő. Ha már sötét a nagyúr, legyen az erdeje is az. Dani, választhatsz ezúttal is? Viharsarok. Parancsolj. Légy a vendégem. Jó, Karnor? Szóval varázslók szikláit. Nagyon jó. Varázslók sziklái. Viszonylag azért most itt bepussoltatok. Csipkés fjordok. Öltözzön feketébe. Te akkor kizárás alapon az éles sziklákat. Éles sziklák kékülbe. Hát akkor egy keleti kaput kérnék. Keleti kapu. És akkor az utolsó szó jogán is, ahogy kezdtem, kérném utoljára a fenyves zugot. Gyönyörű. Érdekes lesz, természetesen sok sikert kívánok, persze nem. Viszont, gondolom, viszont kívánjuk. Ja, ja hogy igen. Viszont? Tehát mondani is akartam. Szemtelenek már most. Következzen a háború. Addig cserélünk golyót. Erre, 3, 2, 1. Elképesztő önbizalom és labdajáték a stúdióban. Nézzük az első kérdést, majd elmegy a jó kedvetek, srácok. Jó, akkor nyugodtan megbeszéljük. Igen, jó? Tudod. Semmit nem kapkodunk el. Egy bonyolult irodalmi kérdés. Mit szóltok hozzá? Sokat olvastok? Állandóan. Kommenteket a videóid alatt. Na hát, ez az enyém alatt? Ez hiba. Melyik házba került Harry Potter a Roxfordban? Nehéz, velős kérdés. Mardekár, Gryffindor, Hollóhát vagy Hugrabum? Dani, ezt nem vágod. Pedig a Mardekárban sokra vihetné. Na, melyik? Legyen a Gryffindor. Biztos? Nagyon magabiztos voltam. Lehet, hogy kevered valamelyik szereplővel? Van az a vörös gyerek. Vörös gyerek? Nem azzal kevered? Basszus.
Nem. Természetesen a válasz helyes. A Gryffindorba került az öreg Harry Cokler. Választhattok egymás után kettő területet. Kezdi Karnor. Szerintem a Békeföldjét. Azt az agresszor mindenség itt neki. Békeföldje. Dani, te következzel. Hát akkor legyen a magányos sivatag. Magányos sivatag. Pont mint te. Sivatag vagyok. De természetesen a sötét nagyúr az menő, úgyhogy én mindig választhatok. Kérném szépen a Békeföldjét vissza. Úgy is van. Megyünk tovább. Biológ... Elnézést. Biológiai jellegű ez a talány, amelyre megfejtést kell adnotok. Mi a vaszektómia? Ivarsejtek egyesülése, egy összetett fehérje, metszett mélynyomás, vagy az ondóvezeték lekötése? Van bármi fogalmad? Ondó... De biztos vagy benne? Igen. Biztos? De ne vigyorog. Legyen ondóvezeték? Hát általában jó, ha van. Honnan ezek az ismeretek? Van ez a sor, egy sorozatban volt, hogy egy karakternek ilyet akartak csinálni, és emlékszek rá. Ó, és jogdíjas a sorozat? Nem mondjuk a nevét? A Brooklyn Nine-Nine. Brooklyn Nine-Nine. Hát ajánljuk mindenkinek szeretettel, mert hogy ilyen ismereteket ad, helyes a válasz. Ezt jó, hogy tudom. Micsoda? Ezt jó, hogy tudom. Ja, hát, nem égtünk le Varus előtt. De figyelj, bármikor jól jöhet ez a tudás a jövőben. Válasszunk területet, Dani. Legyen egy Békeföldje. Ungék Dánielje Békeföldjét birtokva veszi. Ezt nem mondtad. Szerintem a sötét erdőt kérném, ha lehetséges. Sötét erdőt egy erőteljes ütéssel bekékítjük. Én pedig, hát a Békeföldjét azt kérném magamnak vissza, ide-oda ugrálunk. Leginkább most a következő kérdésre ugorjunk tovább. Lássuk. Melyik cég korábbi alkalmazottjai alkották meg a YouTube-ot? Hoppá, egy kicsit hazavágó kérdés. Mastercard, Apple, PayPal vagy Microsoft? Szerintem a PayPal amúgy. De én szerintem nem a PayPal ez későbbi, nem? Én bejelölöm azt, csak a jelölmást. Jó, legyen, akkor én meg a Mastercardot. A helyes válasz viszont valahogy megérkezett ebből a kútfőből, PayPal. Így van. Hallottál erről? Az angol tankönyvben volt erről írva, és onnan rémlik. Még 9. osztályból. Érdekes. Csak nem voltam benne biztos. Egyébként 2005-ben alkották meg hárman. Hát Karnak. Akkor, hát a Békeföldjét, ha már küzdjünk felette. Küzdünk felette, ide-oda. De hogy az egyik válasz ugye helytelen volt, tehát a sötét nagyúr most nagyon kettőször választhat, igen. Nem csak a mellje duzzadt, hanem a területei is. Mielőtt itt furcsán nézel rám, kérném szépen a Békeföldjét. És tegyünk mellé egy magányos sivatagot. Nyugi, ez a terv része. Ezt így akartuk. Igen. Érdekes terv, ilyet se láttunk még, de lássuk, hosszú hogy... kell, hogy legyen a videó, sok reklám. Igen. Ó, ja, értem. Hát egy kis gazdasági tipp, az mindig jó. Ha már a mi videóink nem hosszúak. Íme a kérdés. Kik a főszereplői a Bad Boys című 1995-ben bemutatott filmnek? Kevin Costner és Brad Pitt, Will Smith és Martin Lawrence, Jet Li és Jackie Chan, vagy Lorenzo Lamas és Hulk Hogan? Akkor nyilvánvalóan a nyilvánvaló? Will Smith-es. Miért nyilvánvaló? Mert a karnagyok mosolygottan, nem, meg bólogatott. De hogy mi a különbség a többi pároshoz képest a Will Smith, Martin Lawrence? Ők nincsenek benne ebben a filmben. Jó, megvettük. Ez a helyes válasz. Köszönöm szépen. Tiétek két terület. Valamit én is tudni fogok, Nugi. Dani. Hát legyen egy magányos sivatag. Legyen. Hát akkor Békeföldje. És Békeföldje. Örök sláger. Annyira vicces, hogy Békeföldjének hívják. De valójában csak ott zajlik komoly háború. Az élet tele van meglepetéssel. Csak a bének választják a Békeföldjét, én ezt hallottam. Igen? Hey. Uh-huh. Hát, a sötét nagyúr. Már pedig a Békeföldjét választja.
Nézd már. Ezt a pusztító alpáriságot söpörjük is el a következő kérdéssel, amely úgy hangzik, hogy melyik barna húsú hal? Hoppá! Hoppá! Van halaknak barna húsa. Hát, te bűnös kis rasszista, ezt nem tudtad, mi? Most bukik le. Pisztránk, csuka, keszeg vagy márna? Én megyek a márnára. Jó, akkor megyek mondjuk a csukára. Mert a cipő barna. Minden hal ugyanolyan színű, mi? Hát... De a fehér az alapszínük. Hát nem. Most innen elárulhatom, hogy nem. Tehát az egyik barna húsú. Azt is elmondhatom, hogy egy kicsit megnyugodjatok, és az izzadság csepek sűrűsödése az csökkenjen, hogy az egyik őt, aki jól válaszolt, méghozzá Karnon. A változatosság kedvéért a csapat esze megmondta, márna, így igaz. És az a szerencse, hogy te választhatsz először. Békeföldje. A békeföldje már a tiéd is, bár egyébként már a kalózöböl felől is próbálkozhatná. Hát az milyen lenne már. De nem, ellenben én azt mondom, hogy a változatos sikerült békeföldje, de mellé még oda kerül a magányos sivatag. Valamiért a sötét nagyúr úgy érzi, hogy a zöld játékos felé kellene próbálkozni támadással, mert mintha mentálisan, szellemileg valahogy a sötétség könnyebben hatna rá. De ez csak egy ilyen belső érzése a sötét nagyúrnak. Ezt meg lehet cáfolni tényekkel. Jó, oké. Eddig csak szórakoztam, most játszani fogok. Hát akkor játszunk tovább. Melyik hegységben van a legalacsonyabban a hóhatár? Andok, Kilimandzsáró, Himalája vagy Kárpátok? Én Kárpátok. Csupán tippel az Andokot mondanám. Jó, akkor én megmondjuk a Kárpátokot. Nem nagyon jelölgettek most így egyféle választ. Mert azért... nem tudjuk a kérdésekre a választ. Hát, de ilyenkor bizony mindig minimum kettőt foglal a sötét nagyúr. Nos, hát egyikőtök ezúttal is rosszul válaszolt, a másikótok meg jól. De a kérdés... Ugye, hogy a tendencia megváltozik, e? Most az egyszer, légy. De most az egyszer a helyes megfejtés a Kárpátok. Dani, elképesztő. Ez az. Mondok. Te választasz, Dani. Akkor most én a csipkés fjordokat kérem, és nem a magányos. Nem, de hogy is ez hülyeség, a magányos sivatag nyilván. Jó. Most már mindegy úgy tűnik. Elfogadtuk. Úgy néz ki, elfogadtuk. Okay. Nem baj. Legalább a válaszod jó volt. Ja. Kérném a nyugati kikötőt. Látod, Dani? Látod? Úgy bizony. Csak ne, jó? És hát az a három torony az nekem mondhatni szúrja a szemem, úgyhogy a végtelen hegységet is érje egy támadás. Marad kettő. Ajaj. Semmi gond. Jó. Semmi gond. Kérdésből még van, srácok. Tehát még jobb, vagy hát akár rosszabb is lehet a helyzet. Így hangzik a következő. Kik éltek az alsó Volga mentén? Segíts! Amálekiták, kazárok, herulok vagy sumérek? Amálekiták nem. Alsó Volga. Sumérek azok sem. Herulok vagy kazárok, nem kazárok, de a sumérek azok nem volt éltek. Most nekem kell, hogy sikerüljön. Nekem kazárok lesz. És én mire menjek? Én is a kazárokra megyek. Menjél, aztán... Húha! De most így hárma lesz, hogyha... Hát... Ez most egy... Volt itt az elején labdadobálgatás, nevetgélés, barátkozás. Zás, most meg! Most is van labdadobálás, jó vagyunk. Jó van, adok még neked akkor labdát. Meglátjuk, hogy fogjátok-e használni. Csak mondd, hogy túléltük. Túléltétek-e? Ja. Ha elkapod a labdát, túléltétek. Oké. Ne, Dani. Túléltétek, helyes a válasz kazáról. Nyilván tudtuk, csak hát igen. A só. Hát szerintem én egy békeföldjét kérnék. Parancsolj. Dániel. Melyik az a nyugati kikötőt akkor szeretném nyugati kérni. Kikötő. Hát de a rend kedvéért azért én is leszek bátor, a nyugati kikötőt kérném vissza. Bár most ott a lehetőség, ott vagytok a sötét nagyúr vára mellett, hát legalábbis Karnor, úgyhogy ha jól elsül ez a kérdés, akkor akár kettő szarvat is
letörhettek. Mit jelent a repülők rádiós kommunikációjában használt Mayday szó? Leszállás, vészhelyzet, átstartolás vagy géprablás? Vészhelyzet? Valószínűleg a vészhelyzet, mert akkor mondják, hogy valami baj van. Igen. Hát és a géprablás az nem baj? Vészhelyzet. De nem, mert a Mayday-t máskor is szokták. Jó, én rámentem. Nem gépráblaskor szokták mondani? Hát Mayday, az... Mayday. Az elég ritka. Láttam szerintem filmet, ahol zuhant a gép. Igen. Akkor lehet, hogy a leszállással keverték, nem? Egyébként ez a francia medé szóból ered, ami a segítsetek nekem kifejezés angolos ejtéséből származik. Medé. Medé, medé. Úgyhogy helyes medé a válasz, vészhelyzetnél. Így van, természetesen. Na, most lehet csapkodni. De először Dani, te vagy. Nyugati kikötőt azonnal. Mármint kérem szépen. Azért, tehát itt a... Na. És akkor hát szerintem akkor a Manók földjében. Lehet, hogy okosabb lenne neked a magányos sivatagot, hogy ne legyen gáz. Hát... De mondjuk az is tény, hogy menő lenne letörni a szarvát. Hát azért most... Érted? Legyünk már showmenek. Legyünk showmenek? Hát most... Érted... A híres utolsó mondatok. Legyünk showmenek. Csak a nem showmenség, ez hülyeség. Jó, de, jó, akkor legyen a magányos sivatag, Dani, csak miattad. Köszi. Önfeláldozó, igazi kapsz barát. Kapsz egy labdát. És még labdát is ad. Ezt ugye felvette a kamerát. Majd oda animáljuk. Megcsinálod, Dani. Haladjunk tovább. Mai után én elfoglalom a béke földjét, természetesen. Tehát megyünk tovább. Egy kis nyelvművelés az uraknak következik itt az utolsó előtti körben. Mi a jelentése a skizma szónak? Elszakadás, hasadás, jobbágyfelszabadítás, féldrágakő vagy bélelt csizma? Bélelt csizma az biztos, hogy nem, mert ez azért lesz idetőben. Én az elszakadást mondanám, de nem vagy benne biztos. Én megyek a féldrágakőre. Okay. És most nagyon jó, hogy befoglaltuk azt a részt. Uh-huh. Hát igen. Milyen a féldrágakő? Hát olyan skizmás. Skizmás? Aha. Hát olyan elszakadt, tudod. Á, elszakadt. Egyház szakadás, elszakadás az egyháztól a tanok nyílt tagadása nélkül. Így van. Ez keresztény vagy. Jó, te most érettségiztél, úgy könnyű. Akkor van az ember a szellemi tudása csúcsán, amikor érettségizik. Nem csak ilyen hülyeségeket olyan. Most már csak kevesebb leszek. Nekem a bélelt csizma azért tetszett, az egy jó szójáték volt. Karnor. Hát, figyelj. Mit szólnál, ha felajánlom neked a békeföldjét? Tudod, mit elfogadom. Na, hát erről van szó. Sötét nagyúr már üzletel. És akkor azt mondom, hogy vissza is veszem, hiszen így könnyen vagyok nagy lelkű, hogy egyik őtök rontott. Én meg kezd unalmas lenni, nem? Folyton csak. Hát mennyi haza? Dani, van mint a videóink. Jó, és mellé akkor a magányos sivatag. Ugrál a frontvonal ide-oda, de srácok, vezettek, és az utolsó kérdés következik, úgyhogy ha nem rontotok mindketten, akkor ez meg lehet. Ha mindketten rontotok, akkor nem lehet meg. Ilyen egyszerű. A kérdés a következő, sporttal kapcsolatban. Leszűkítem a kört, mert jó fej vagyok. Focival kapcsolatos. Híre, az a kedvenc sportom. Na. Legjobb. Melyik labdarúgó válogatott nyerte el legtöbbször a világbajnoki címet? Spanyolország, Argentína, Brazília vagy Olaszország? A Barcelona az spanyol, nem? Gondolom. Nem. De valaki az rossz Brazília. Én jelenem Spanyolországot. Jó, én meg Brazíliát. Még Olaszország lenne a másik valószínűleg. Szerintem ez a kettő legyen, rámettem Brazíliára. Még Olaszország esélyes szerintem. De nem értünk a focihoz. És nem. Argentína szóba se került? Hát most nem. Az nagy argentin focisták, Maradona, hát erről valószínűleg nem véletlenül nem hallottunk. Maradona? Nem. Nem? Semmi. Pedig ő az oldalvonallal hát, az orra beszél. Jó barátságban volt. Oké. Okay. Hát na mindegy, ez lényegtelen. Olaszország említésre került, de nem Olaszország a helyes megfejtés, és nem is Argentína.
De melyik őtök találta el a helyes választ? A jól bejáratott veterán, vagy te? Hát természetesen Brazília nyerte a legtöbbször a világbajnoki címet labdarúgásban. Úgyhogy az egyik őtök helyesen válaszolt. Válasz területet, Dani. Legyen egy békeföldje. Békeföldje a tiéd. Én viszont kettőt választok. Az egyik legyen a feneketlen tó. A másik pedig legyen a végtelen hegység. És ha éltek a matematika csodálatos ilyenkor fegyverével, nem akkor rájöhettek, hogy kizárólag az én egóm növelésére volt jó. Hogy de most a várom úgy néz ki, mintha bemutatna neked. Úgyhogy... Miért van az, hogy a műsorvezető minden egyes adásban próbál humoros lenni, egy kicsit feldobni a dolgot, de mindig az a vége, hogy a játékosok rohadtul kiröhögik. Tehát, Tori, nekem tetszett. Nyertek a szövetségben lévő csodálatos animátorok, Karnor és Ung Dani 4000 ponttal 2000 ellenében. Legyőztétek a sepét nagyurat. Gratulálok, srácok! Köszönjük szépen! Hogy éreztétek magatokat? Rutin munka volt. Amúgy jó volt, nyilván köszönjük a meghívást, igen, meg dolgok. Hát nem, szívesen, de köszönöm, köszi, hogy eljöttetek. Köszönöm a pólót. Duplán szívesen. A szövetség adásait visszanézhetitek a Honfoglaló Aréna YouTube csatornáján, ahol megtekinthetitek a Honfoglaló híradó adásait is. Remélem, hogy jól szórakoztatok, találkozunk legközelebb. Szevasztok! Áh! Jövő héten a híradó mellett egy újabb izgalmas csatával térünk vissza. Iratkozz fel a csatornára, hogy te sem maradj le a legújabb videónkról!